Sziasztok! Ebben a videóban szintén egy kis apró tippet, trükköt hoztam nektek, amiben meg fogom mutatni azt, hogy én hogyan szoktam egyszerűen és gyorsan légteleníteni a motoroknak a fékrendszerét. Ugyanis tudjuk, hogy a motorok hidraulikus fékrendszerrel vannak felszerelve, ami azt jelenti, hogy ugye az egész rendszerben hidraulikus fékfolyadék helyezkedik el, tévesen hívjuk fékolajnak, egyébként fékfolyadék, és ezzel együtt tudjuk azt is, hogy ha ebben a rendszerben levegő van, mivel a levegő összenyomható és rugalmas, ezért a fékünk vagy egyáltalán nem üzemel, vagy nem üzemel normálisan. Ezért minden egyes olyan folyamatnál, ami azzal jár, hogy a féket szétszedjük és levegőt a rendszerbe, vele járója az, hogy aztán ezt az egész rendszert légteleníteni kell, hogy maga a fék utána megfelelően tudjon üzemelni. Nekem a KTM-en most történt egy fékcsőcsere, ugyanis nem volt egyébként semmi baj vele, de kicsit sárgás volt a réginek a külseje, ugye ezen fémfékcsövek vannak, és van rajta egy ilyen átlátszó bevonat, ami idővel megsárgul, aztán nekem nem tetszett, úgyhogy lecseréltem egy újabbra. És ugye az újonnan felszerelt fékcsőbe nyilván nincsen fékfolyadék, ezért most jelenleg a fék az totálisan nullás, tehát semmilyen fékhatás nem érzékelhető a fékpedál lenyomásával, úgyhogy most fogom azt megmutatni, hogy én hogyan szoktam ezt légteleníteni. Van az elterjedtebb és kicsit kínlódósabb módszer, az, amikor ugye pumpáljuk a fékpedált, ezáltal nyomást fejtünk ki a fékcsőbe, a fékpedált lenyomva tartva pedig meglazítjuk a légtelenítő csavart, és olyankor ugye valamennyi fékolaj és levegő távozik a rendszerből, és utána visszazárjuk, és egészen ezt nyomkodom, lent tartom, kinyitom, témát egészen addig folytatjuk, amíg érezhetően nincs már levegő a fékrendszerbe. Ez egy kicsit kínlódósabb módszer, úgyhogy én nem ezt szoktam alkalmazni. Lehet egyébként a neten kapni hiper-szuper vákumos eszközöket, be is linkelek majd ide egyet, vagy rakok be róla képet, hogy ha valaki ezt ennyire komolyan szeretné venni, akkor lehet kifejezetten olyan eszközöket beszerezni, amik erre valók. De én kitaláltam egy olyan módszert, amivel én ezt ugyanúgy meg fogom tudni csinálni, és meg fogom csinálni, és igazából 0 forintos tétel. Tehát miről is van szó? Ugye az egyszerűbb módszere a légtelenítésnek az, hogy igazából amikor fel van engedve a fékpedálunk, akkor mondhatjuk azt, hogy a szelet, ami a fékolaj tartályból bevezet magába a fékmunkahengerünkbe, az olyankor van nyitva igazából, amikor a fékpedál fel van engedve, és olyankor tud a fékolaj tartályból fékfolyadék jutni magába a munkahengerbe. És ugye a munkahengerből utána tud a fékfolyadék tovább haladni magába a fékcsőbe. Viszont ha semmilyen nyomást, semmilyen vákumot vagy semmilyen olyan hatást nem hajtunk végre, ami ezt a lefolyást elősegíteni, akkor igazából nem fog lefolyni bele a fékolaj, illetve ha próbálni is lefolyni, akkor a levegő nem tud hova távozni, tehát magától nem fog lelégtelenedni a fékrendszerünk. Tehát a legegyszerűbb módszer az, hogyha a légtelenítő csavart kitekerve, a légtelenítő csavarnál vákumot keltünk a rendszerben, és lényegében kiszippantjuk a levegőt, illetve a fékolaj tartálytól átszippantjuk a fékolajat egészen a légtelenítő csavarig, egészen addig, amíg már csak sima fékolaj, levegőmentes fékolaj nem jön, és akkor ugye tudjuk, hogy ha nem jön már levegő, akkor igazából, ha folyamatosan töltjük utána a fékolajat, akkor csak fékolaj fog lenni a rendszerben, és lényegében így lelégtelenítettük a rendszert. Úgyhogy roppant egyszerű, vákumot kell keltenünk a légtelenítő csavarnál. Ez vannak ezek az eszközök, amikről beszéltem, de ha nincs ilyen eszközünk, akkor ezt gyönyörűen meg tudjuk oldani egy szappanadagolóval. Szappanadagoló, benzincső, igazából semmi más nincs szükség. Ez mielőtt valaki megkérdezi, mert biztos meg fogják kérdezni, hogy ez valami visszacsapó szelepe vagy bármi. Nem, ez egy sima átfolyós cső egyébként. Nincs benne semmi üres, ez csak azért van, hogy közbeiktatva, hogy hosszabb legyen a cső, és lényegében így lett megtoldva.
Úgyhogy gyönyörűen egyébként, ha valaki kipróbálja, akkor ennek a szappanadagolónak a csöve gyönyörűen passzol bele a benzincsőbe. És ugye fontos az, hogy amikor csináljuk a vákuumot, akkor ne engedje visszafele a rendszer a levegőt, illetve a fékolajat a fékünk irányába, és ez egy tökéletesen visszacsapó szelepes kis valami, ugyanis ugye ez is úgy van megcsinálva, hogy ha az ember felszívja vele a szappant, akkor ne engedje vissza utána a tartályba, és ne kelljen fél napig pumpálni, hogy a szappant idáig egyébként felszívja. Úgyhogy ez egy tökéletesen megfelelő kis eszköz, mindjárt meg is fogom mutatni, hogy én ezt hogy szoktam kivitelezni. És ugye meg vagyunk azzal, hogy a csőnek a végét ráhelyeztük a légtelenítő csavarra. Itt van a kis cső, és itt van ugye a végén a szappanadagoló. Úgyhogy igazából nincs más dolgunk, mint meglazítani ezt a csavart, hogy ugye szabadon tudjon kifele folyni belőle a fékfolyadék, és pumpáljuk magát a kis rendszerünket. Illetve fontos az, hogy levegyük a kupakját a tartályunknak, és előkészítsük a fékfolyadékot, hogy ahogy fogyik, ezt tökéletesen tudjuk folyamatosan utána tölteni. Össze van rakva a kis rendszerünk, most fogjuk és szépen meglazítjuk a légtelenítő csavart. Szépen kilazítjuk, és elkezdjük a rendszerünkön átpumpálni a fékfolyadékot. Még most nem jelent meg fékfolyadék, és most kezd, eddig levegő jött, és most kezd szépen a fékfolyadék felfele jönni a csövön, nyilván levegősen, és pumpáljuk egészen addig, amíg el nem érjük azt, hogy a levegő teljesen kikerül a rendszerünkből. Gyönyörűen látszik egyébként, hogy a levegő jön kifele, illetve egy minimális mennyiségű fékfolyadék is jön bele. De milyen egyszerűen elpumpálgatom magamnak, és mindjárt fogom mutatni azt, amikor már csak kevés mennyiségű levegő jön a fékfolyadékkal. Onnan tudjuk, hogy mindent jól csinálunk egyébként, hogy ha figyeljük, folyamatosan fogyni kell a kis tartályunkból az olajnak, illetve ugye telik megfele a kis üvegünk, amivel szivattyúzzuk kifele, és minimális buborék egyébként mindig lesz benne, mert itt a csavar mellett egyébként fog szívni levegőt, tehát minimális buborék mindig lesz a csőbe, de látni fogjuk azt, hogy mi az az állapot, amikor még magából a rendszerből jön egyébként a levegő, és mi az az állapot, amikor már csak nagyon apró buborékokat egyébként a csavar mellől szív át a vákuum, és amikor már ezek a nagyobb buborékok megszűnnek, amik valószínűleg feltételezhetően a fékrendszerből jönnek, illetve ha körülbelül 2 tartálynyi fékfolyadékot már keresztül szivattyúzunk a rendszeren, akkor valószínűleg teljes rendszeren át szívtuk az olajat, úgyhogy ott már nem szabad benne levegőnek lenni. Ilyenkor már visszazárhatjuk, egyébként meghúzzuk a csavarunkat, és itt már gyönyörűen kemény egyébként maga a fékhatás, úgyhogy valószínűleg ez a rendszerünk ez így teljes mértékben hibátlanul le van légtelenítve, úgyhogy én ezt általában így szoktam csinálni. Ilyenkor még egyébként a biztonság kedvéért tökéletes akarunk menni, akkor meg lehet azt csinálni, mint hogy én csinálom egyébként, hogy kihúzzuk a csövet a kis szappanadagolónkból, belerakjuk egyenesen a kis üvegünkbe, hogy ugye ne fröccsköljön össze-vissza mindenfele a fékfolyadék, és rárakjuk a kis kulcsunkat a csavarra. 2-3-at pumpálunk magán a fékpedálon, lenyomva tartjuk, és akkor meglazítjuk. És akkor ezt megismételjük körülbelül 2-3 alkalommal, megnyomkodjuk, lent tart, kilazít, és itt már látszik is egyébként, hogy nem jön buborék belőle. Én még attól függetlenül ezt egyébként még egyszer megismétlem. 2-3 pumpálás, lent tart, csavar meglazít, tökéletesen buborékmentesen jön a csőben a fékfolyadék, úgyhogy ezzel a légtelenítéssel ezzel kész vagyunk. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok még esetleg hasonló tartalmakra,
akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok a videót. Sziasztok!